Sziasztok! Antal Zoltán vagyok megint, a Brexit grófságok lordjai immár 8. részéről. Itt vagyok Victoria Stationen, várom a vonatomat, ami hát még elég messze van. Szóval addig elmegyek, megreggelizem, hogyha értitek, mire gondolok. Reggeli megvolt, itt ülök a vonaton, még van egy jó negyed óra indulásig, addig elmondom. Meg itt legalább csönd van, nagyon jó fésült lett a hajam, amit csak most vettem észre, de lenyomta a sapka. Na mindegy. Szóval ma megyünk a Levesbe, illetve Lewisba. Az egy East Sussexi kisváros, ahol a Lewis FC ma a Brightling Sea Regent-tel játszik, az angol 7. osztályban. A hazai csapat igazából arról híres, hogy a Nemzeti Sportban is megjelent. A Chelsea volt csapatdoktora, az a csinos hölgy, az tulajdon jogot vásárolt a klubban, vagy részesedést vásárolt a klubban, amit egyébként bárki megtehet, mert ez Anglia egyik legnagyobb közösségi sportcsapata. Én is gondolkozom rajta. Körülbelül egy óra lesz az út, amit Red Bullommal töltök meg olvasással, aztán jelentkezek, hogyha leszálltam. Hát ezért mondtam, hogy megyünk a Levesbe, mert így írják. Hát, szóval elmondom még egyszer, ezért mondtam, hogy megyünk a Levesbe. Itt vagyok Lewisban, East Sussex grófság, hát majdnem a közepén. Néhány mérföldre csak a tengertől, de az sajnos itt nem látszik most. Na, megpróbálok kikászálódni innen. Aztán mondom a többit. A pálya egyébként a legközelebb van, mindig mondtam, hogy csak pár perc igazából a pálya az állomásoktól, hogyha olyan helyen voltam. Most ez annyira igaz, hogy rossz oldalon jöttem ugyan ki az állomásról, de hogy látjátok ezt a hidat mögöttem, bocsi, ezt, ezen átmész, elfordulsz balra és ott a pálya. Ennél közelebb nem is lehetne. De mivel, hogy még van legalább 4 órám a meccsig, ezért én inkább szétnézek most a városban. Magas hegyek mögött, hol a tenger, nem látszik ide, úgyhogy, de nem, tényleg nagyon szép hegyes, dombos kis völgyben bújik ez meg, ez a kisváros. Itt vagyok a pályánál, vicces nevű pályánál, amit majd, ha jövök, akkor majd elmondom, de most igazából nem akarok idejönni, nem akarok bemenni, csak megnézem, hogy a hátsó pályán folyik-e esetleg valamilyen utánpótlás mérkőzés, aztán megyek és megnézem a kastélyt, ami itt van. Reménykedtem benne, hogy ezeken a pályákon látunk azért egy kis utánpótlás focit, de nem találtam sajnos itt senkit. De azt tudom, hogy itt fönn van egy ilyen kis domb, egy ilyen kis kiemelkedés, pont a stadion mögött, ahonnan majd tökéletes rálátás nyílik a pályára. Vagy ha nem is tökéletes, de legalább nagyon szép. Oda csak kicsit később megyek, majd amikor a drónt is csinálom, lehet, hogy onnan fogom felereszteni egyébként. Ezt majd még eldöntöm. Igen, az ott a Lewisi vár, ez szerepel a foci csapat címerében is, azt majd meglátjátok. Most egy kicsit közelebb megyek hozzá, hogy megnézzük közelebbről is. Hát,
igazán fel kellett caplatni, hogy ide jussak a főutcára. Bocsi, nem vagyok nagyon formában, de végül is itt vagyok. Elértem Louis főutcáját, de ez nagyon magasan a dombon van. Ha össze kéne foglalnom, mit látok, akkor azt mondanám, hogy egy völgyben meghúzódó kisvárost, remek és incsigladozónak kinéző pékségekkel, remek vintage boltokkal és egy kis modern boltok keverékével. Tetszik. Gyengém az ilyen kis átjárók, kis súnyi utak. Valakik már énekelnek, de ezek még nem a szurkolók. Right next to you. Oh, 1 foot from the 1 foot from the lead with love. You gotta put 1 foot in front of the other and lead with love. Yeah, 1 foot in front of the other and lead with love. You gotta put 1 foot in front of the other and lead with love. Felejjel lesz a hangulat a stadionban, elégedett leszek. Az utolsó dolog, amit még meg akartam nézni, mielőtt a pályához megyek vissza, az csak a folyó volt, a River Ouse, ami átfolyik a városon. Nem nagy, de legalább koszos. Na de, térjünk vissza a focihoz. Most mászom fel a dombon, ahonnan mindjárt megmutatom a kilátást a pályára, meg a környékre. Hogy a drónt innen küldöm-e föl, azt most nem tudom, majd mindjárt meglátjuk. Először jöjjön a kilátás a dombtetőről, utána jöhet a drón. Szóval mindezek után visszajöttem. Azt ígértem, megmondom, hogy a pálya neve, stadion neve az The Dripping Pen,
vagyis nyers fordításban a csöpögő edény igazából. Szóval kicsit vicces, de legalább nem minden, nem hétköznapi. Azzal is tartozom még, hogy elmondjam, hogy a csapat az Isthmian Premier League-be játszik, és a Lewis jelenleg a harmadik, viszont hogyha nyer, és az Enfield Town, aki a második kikap, akkor már megint fölkúszik a második helyre. A vendégcsapat, a Brightlingsea Regent pedig a 18. a 22 csapatos bajnokságban. Múltkor itt a hazaiak kikaptak egy hasonló képességű vendégcsapattól, és én meg most meg jöttem is. Amint látjátok, nem sűrűn hozunk szerencsét a vendégcsapatnak, de remélem, vagyis a hazaiaknak, de remélem, hogy most azért igen. Amint észrevettétek, amúgy most egyedül vagyok, de nem baj, lesz meg társaságom a későbbi videókban is. Egy ismerős dátum a magyar foci rajongóknak. El is röppent ez a pár óra, amiben megfagytam. Benn vagyok a stadionban, amit látjátok. Gyönyörű. Szóval most már csak egy kicsit fölmelegszebb bent, aztán körbejárok, ahogy szoktam. No hát, meg vagyok. Ittam, kicsit fölmelegettem. Megvettem az utolsó sálat, ami ebben az egész stadionban van, legalábbis ők azt mondták. Úgyhogy ezt most mindjárt megmutatom. Király vagyok, pont időben jöttem az útcsóra. Elbeszélgettem még egy jó negyed órát itt is egy úriemberrel, aki viszont elég idős úriember volt, már nyugdíjas. Nagyon sok érdekességet mondott, valamit megoszthatok, valamit nem annyira. A legérdekesebb talán az volt, hogy itt a pálya körül, amit láttok falat, azt például, meg körbe, ami van, az azért van, mert a pályáig belógott régen a tenger. Azt mondta, hogy idáig föl szokott jönni, ami elég fura, mert én a domboktól arra gondoltam volna, hogy dombok nem engedik föl ugye a vizet, de hát elfolyt köztük, na mindegy. Ez egy klasszikus angol stand, egy klasszikus angol pálya, 3000 férőhelyes, legalábbis azt írták a honlapon. 600 ülőhely van ott, a hosszú oldalon, amit láttatok. Az a fura, hogy ott, azon a hosszanti oldalon nincs lelátó. Ott a tető, a domb, úgymond domb tetején állnak igazából majd csak a szurkolók, és a kamera sem a fedett résznél van, ahonnan veszik a meccset, hanem ott a másik oldalon. Hát, már csak 10 perc kezdésig. Úgy döntöttem, itt leszek a hazaiakkal a vendégkapu mögött az első fél időben, a másikban átmegyek majd ugye a fedett részre. Nem az ülőhelyre, hanem ahol állnak, mert ugye helyet fognak cserélni a szurkolók. Illetve, ja, 10 perc is kezdődik. Hát, jönnek. Ladies and gentlemen, please this afternoon, visitors from Brightlingsea Regent and then Lewis. Még kicsit sem van, sincs tele a stadion, mert az angolok szeretnek késni. Kezdés előtt 5 perccel senki, kezdés után 10 perccel tele van a pálya. Nem tartott sokáig, második perc 1-0 a hazaiaknak. Kezdünk gyűlni itt is.
túloldalról hallok éneket, de nem tudom eldönteni, hogy a hazaiak énekelnek, vagy a vendégszurkolók. Majd megnézem később. From who? Apparently. Southampton and Brighton. Spurs. So we are trying to say. Well, the time they get the sun. Either way, it's fine. Oh, they get this time. És itt a második gól, 2-0. Szépítenek a vendégek, 2-1. Igazából még lehet ebből bármi. De kiderült, hogy akik énekelnek, azok a vendégszurkolók. Második félidőben meghallgatjuk őket. Félidő. 2-1-re vezetnek a hazaiak, a fekete-piros csíkos hazaiak. Szurkolást csak vendégoldalról hallottam egyelőre. Hazaiak néha rákezdtek egyszer egy hajrajzére, de összességében nem volt olyan nagy száma. Vendégeket a második félidőben meg fogom hallgatni, ott leszek mellettük. Attól még a hazaiaknak szurkolok, de a hangulatot azt el akarom kapni. Tudjátok, ezért vagyok itt. Másodperceken belül kezdődik a második félidő. Remélem jó szurkolást és további jó játékot hoz, mert eddig a játék az szuper volt. Ugye a második félidőre nagyon lehűlt a levegő, úgyhogy ha kicsit remegni fog a kamera így, akkor már most bocsánat. Ahogy ígértem, bejövök egy kicsit a vendégekhez, aztán szerintem visszamegyek a hazaiakhoz is. Most van hangjuk egy kicsit. Na jelenleg az történik, hogy itt a vendégek közé bejött egy csoport fiatal Louis szurkolósrác, hazai szurkolósrác, és elkezdték provokálni őket, de igazából csak annyival, hogy velük énekelnek, csak a saját csapatukat éltetik. Nincs ezzel baj. Bocs, hogy remeg a kamera, de mondtam. Most már rohadtul fázom.
What I do, like 30. Ez 11-es volt, legalábbis annak tűnt. Határeset, befújták. Nem mondom, hogy miattam, de már 2-2 a sima 2-0-ról. Az első félidő első 15 percében én úgy éreztem, hogy a Lewis bármikor képes gólt lőni. Lőttek 2-t, meg egy kapufát. Utána, ahogy talált egy gólt a vendégcsapat, egyszerűen nem tudom, nem is támadnak ugyanúgy, nem alakítanak ki helyzetet, nem tudom mi történt. De valami azt súgja nekem, hogy itt lesz még egy gól. Meglátjuk, igazam lesz. A vendégszurkolók ezzel a szöveggel megjegyezték, hogy lehet, hogy énekelnünk kellene nektek egy dalt. Utolsó pár percre, másodpercre piros lap a vendégeknél. Megkapta a második sárgáját a 10-es játékos. Úgyhogy most már csak ki kéne tartaniuk az X-el. Vége a mérkőzésnek. Lewis FC 2, Brightling C Regents 2. Mindkét oldalon tapsolnak a szurkolók, ahogy halljátok, a vendégek még ünneplik az egy pontot, aminek nagyon fontos volt, nagyon jól jön. De a hazaiaknak sincs okuk panaszra, van még meccs, föl lehet jutni, meg lehet őket nyerni. Most nem csatlakozom a pacsizáshoz,
mint múlt héten. Már megérdemelték volna, 2-0-ról felálltak egy elég erős hazai csapat ellen. Na jó van, menjünk haza. Hát, nem csalódtam ma sem. Elindulok haza, összegeznék gyorsan, mielőtt lemerül a kamera, mert valamiért tényleg merülök nagyon. Szóval jó volt a hangulat, azzal nem volt probléma. A játék is jó volt, az első fél időben főleg. Majd kíváncsi leszek, hogy mire mennek a többi meccsen. Voltam benne a klubházba, ittam teát, kedvesek az emberek, megszereztem a sálam, a várost is, úgy egyben, meg a csapatot is ajánlom. Tényleg jó élmény. Sok sikert kívánok mind a két csapatnak, a szurkolóknak jó utat haza. Lemerült a kamera a dumálás közben, szóval nem nagyon tudom, hol tartottam, de akkor összegezek még egyszer, és megint villog. Lehet, hogy ezt már csak telefonról fogom elmondani. A szurkolók nem voltak rosszak, sokan voltunk. A hazaiak énekeltek néha, de nagyon keveset. A vendégeket, amint láttátok, azért többet lehetett hallani. Meg a második félidőben oda mentem hozzájuk, voltak egy jó 25-en, és most többen énekeltek, mint a True City-sek múlt héten. Szóval jó volt a hangulat. Szerencsére, úgyhogy ezért jöttem. Ez volt a lényege. Na hát, ti ezt nem tudjátok, de már sokadjára próbálom meg befejezni a videót. És bocs a bevágásért, hogy az előbb még a stadionban voltam, most meg itt az állomáson. De lemerült a kamerám, ami még nem fordult elő eddig velem. Pedig nem vettem föl több anyagot, mint szoktam. Túl hideg volt neki, nem tudom, mindegy, nem ide tartozik. Csak szeretem volna befejezni a gondolatmenetemet, amit a stadionban akartam. Tudjátok, ez a szokásos lezáró szöveg. Igazából csak annyit akartam összegezni még, hogy ugye, hogy jól éreztem magam, minden szuper volt. Jó hangulat volt, nem mondták be mennyien voltak, de ezt majd megnézem és úgyis kiírom, hogy szoktam. Szóval igen, ezt a helyet is ajánlom, de hát mondtam már, én mindent ajánlok. Bocsi, ha egy kicsit remegett a kamera, mert baromira fáztam már, de tényleg muszáj volt elmondanom, mert engem is idegesített, de nem szeretném, ha emiatt a rossz élményetek lenne. Szóval köszönöm szépen, ha ma is velem tartottatok. Nagyon örülök az új lájkolóknak, követőknek, és hogy ennyi, és hogy elkezdtétek nézni a videókat. Remélem tetszenek, tartsátok meg ezt a jó szokást. Én is megtartom azt, hogy minden hétvégén megyek, hogyha tudok. Úgyhogy köszönöm szépen a mai figyelmet innen Louisból. Vigyázzatok magatokra, nem sokára újra jelentkezem. Addig is se felejtsetek el lájkolni, ugyanúgy kommentelni és feliratkozni. Köszönöm szépen a figyelmeteket, vigyázzatok magatokra, sziasztok!